Király Gábor vagyok. Ebben a filmben bemutatom kapuspályafutásom főbb állomásait, ahol különböző stílusokat elsajátítottam és alkalmaztam. Utazzanak velem! A nyugat-magyarországi Szombathely városában születtem és nevelkedtem. Derkovics városrészen nőttem fel, ahol a lakhelyemhez közel volt az óvoda, az iskola és a haladáspálya. Édesapám Király Ferenc, aki 276 mérkőzésen szerepelt a haladás színeiben, 5 éves koromba vitt le először foci edzésre a Rohonci úti stadionba. Ezt a mintegy 2 háztöbbnyi sétát a lakás és a Rohonci úti stadion között Király Ferenc és fia először 1981-ben tette meg. Király Gábort ezeken a filmkockákon fia Király Mátyás alakítja nagy átéléssel. Király Ferenc pedig apukából nagypapává vált, de a séta ugyanaz, a régi. Király Gábor mindig is kapus szeretett volna lenni, de kezdetben csatárt játszott, mert első edzője Szarka Zoltán, a szombathelyiek olimpiai bajnok kapuvédője, 5 évesen még nem szerette volna, hogyha a 9 évesek között véd. Az első mesterfogásokat Szarka Zoltán mutatta meg királynak. A kapusiskola alapjai, koordinációs gyakorlatok és a vetődés. Ez még ebben a korban 4-es labdával történik. Nagyon fontos, hogy a hibákat azonnal korrigálni kell, akár 10-20-szor is elmondva a kapuspalántának, hogy mit, hogyan kellett volna csinálnia. Szarka Zoltán a nagy újítása a medicin labda használata. Ez egy 2,5 kilós labda, nehezebb, de a fogása ugyanaz. Nagyon fontos a helyes labdafogás. Aztán felgyorsulnak az események, hiszen a vele született tehetség nem minden. A gyorsaságot, a robbanékonyságot fokozni kell. Itt már Hegedűs Péter, Király Gábor egykori példaképe, a haladás korábbi remek kapusa is részt vesz a gyakorlatok elemzésében és helyes végrehajtásában. Kiderül, ki a legény a gáton. Ennek a gátnak a magassága egyébként állítható. A mozgás, a kontramozgás, a kitámasztás lényeges elemei a mai kapusjátéknak. Ezek a gyakorlatok nagyon hosszúak, folyamatosak, nagy állóképességet is kívánnak. Ebben a magyar kapusiskola talán különbözik a némettől vagy az angoltól. A gyors labdafogás, a magabiztosság ugyancsak fontos. Minden kapusedző egyébként a gyakorlat megkezdése előtt elmondja, mit vár alanyától, és aztán az elméletet megpróbálják átültetni a gyakorlatba. Mindenkinek van egy erősebb és egy gyengébb oldala, az erényeket fejleszteni, a hibákat eltüntetni kellene. Egy-egy mozdulatot 100-szor, 1000-szer is el kell ismételni az edzéseken.
Fontos, hogy a kapusedzők nagy tapasztalattal rendelkezzenek, hiszen ők a különböző játékhelyzeteket korábban aktív pályafutások során már megélték. Még hogy a kapus élete unalmas lenne? Ugyan már. Az alapokat Szarka Zoltán és Hegedűs Péter rakta le. Gyerekkoromban mindig itt néztem végig a Haladás mérkőzéseit, de mikor bekerültem a csapatba, a pályán volt a helyem. 1993 és 97 között 96 alkalommal szerepeltem a Haladás színeiben. Lássunk néhány összefoglalót a szombathelyi védéseimből. Király Gábor 1994. március 5-én a Csepel ellen védett először NB1-es mérkőzésen 17 éves korában. 8 nappal később már a Ferencváros elleni hazai rangadón 18 000 ember előtt állt a kapuban a Rohonci úton. Ez is egy emlékezetes teljesítmény, a lépcsőkön is ültek a nézők. A Békés Csaba elleni mérkőzésen 5 gólt kapott, de lehetett volna ez sokkal több is, ha nem nyújt olyan nagyszerű teljesítményt. Megint letámadás. Fodor. Váci beadása. Kulcsár. Király mit védett. Csató. Egyből. Király óriási bravúrral ütötte ki. Szarvasfejjel fölé. Váci. Csató. Váci. Mit védett Király. Sirimbekov kapja. Káprázatos védés, a felső sarokba tartó labdát ütötte fölé Király. A fiatal kapus számára óriási élményt jelentett, hogy olyan legendák fejesét háríthatta, mint Zuriák Csöpi. Az is érdekesség, hogy későbbi berlini csapattársa Dárdai Pál, valamint Tököli Attila is játszott ellene, még pécsi színekben. A Haladás kiesett az élvonalból, de egy év múlva már vissza is jutott a legjobbak közé. 1995 tavaszán óriási menetelésbe kezdett a szombathelyi csapat, 12 győzelmet aratott, 2 döntetlent játszott, és mindössze egyszer szenvedett vereséget. Természetesen Királynak ebben a menetelésben is főszerepe volt. Amolyan bajnoki döntőt játszott a Szombathely a BKV Előre ellen, amely második lett az MB2 nyugati csoportjában. A Haladás ugyanis 2-0-ra megnyerte a kulcsfontosságú találkozót. ...1995. augusztusában újra az élvonalban szerepelt Király Gábor a Győr Haladás mérkőzésen. Mirjuca László 3 csapatban is játszott ellene Magyarországon, a Győr, a Fehérvár és a Ferencváros játékosaként, utána Németországban is többször összecsaptak. De nem csak Mirjuca veszélyeztetett, hanem a román Azojce is. Hazai pályán mindig ünnep volt a Ferencváros elleni mérkőzés, itt egy óriási bravúrt láthattunk Vince Otto lövését követően. Arról már ne is beszéljünk, mit jelentett a Haladás kapusaként a Zalaegerszeg ellen kapuba állni. Újabb mérkőzés a Ferencváros otthonában, az Üllői úti Katlanban mindig megtiszteltetés volt védeni, még akkor is, ha a kapusokat nem fogadta nagy szeretettel a zöld-fehérek közönsége. Ez már 1996 áprilisa. Először jelenik meg a legendássá vált szürke nadrág. A fekete nadrág ugyanis mosásban volt, és Gábor a szürkét öltötte magára. Miután a csapat 8 mérkőzésen át veretlen maradt, Gábor kitartott a szürke nadrág mellett. A nagyszerű teljesítmény persze nem csak a nadrágon múlott, itt egy óriási védés a Haladás Pécs mérkőzésen. Persze kellett is Király jó védése, hiszen a kiesés ellen küzdött a Haladás együttese. 2 mérkőzés maradt a szezonból, és 1 pontot mindenképpen kellett ahhoz szerezni, hogy a szombathelyi csapat bent maradjon az élvonalban. Sorsdöntő mérkőzés következett a Fehérvár otthonában. Ekkor Horváth Ferenc lövését hárította Király, majd jött Mirjuca 11-ese. Az örömből jól látható, mekkora jelentősége volt ennek a hárításnak.
A Haladás ennek köszönhetően maradt bent az NB1-ben. 1996. augusztusában Király Gábor megkezdte eddigi utolsó szezonját a Haladás kapusaként. A Csepel elleni mérkőzésen először Baranyi rövését hárította, majd egy szöglet utáni szituációnál kellett közbelépnie. Petrók ívelt fejesét ütötte a kapu fölé. A Stadler elleni mérkőzés érdekessége, hogy az új akasztói stadionban a bejáratnál lévő üvegajtón nem látott át Gábor, és ezért majdnem átment rajta, nem tudta, hogy csukva van. A Haladás BVSC mérkőzésen óriási fegyvertény volt az akkori BVSC-t legyőzni, Dárdaival, Bükszegivel, Erős Károllyal a soraiban. Az első 5 fordulóban veretlen maradt a Haladás, és csak a Videoton ellen kapott ki először a 6. fordulóban. Megint egy legenda, Fischer Pál lövését hárította a Vasas elleni mérkőzésen Gábor. Egy mérkőzés 1996. októberéből az Újpest ellen, amely jól példázza, hogy mennyire szeretett kimozdulni kapujából Király Gábor. A gyorsasága miatt erre kezdettől fogva ösztökélte Szarka Zoltán kapusedző. Az is megfigyelhető, hogy a labda megkaparintása után azonnal indítja a csapat támadását Király. A szögleteknél különleges pozícióból indul Király Gábor. A hosszú saroknál helyezkedik, hiszen onnan sokkal jobban átlátja a területet, mindenkit szemmel tud tartani. Nézzék meg, a hosszú saroknál áll, a hosszú kapufánál, és onnan indul, és húzza le a labdát. Ezen a mérkőzésen óriási jelentősége volt Király védéseinek, így aztán hozzátett alaposan az 1-1-es döntetlenhez. Szintén fontos szerepet játszott a Győr legyőzésében. Remek támadókkal rendelkezett a Győr, Korsóssal, Ferencivel, Szarvassal állt fel a hazai csapat, de mint látható, távoli lövések is nehezítették Király dolgát, itt Maracskó próbálkozott. Királyt alaposan megdolgoztatták a győriek, de nem tudtak túljárni, csak egyszer az eszén. A Haladás viszont 2 gólt szerzett és győztesen távozott a győri stadionból. Szarvas lő, Király. Bravúr volt a javából. Nem jön ki róla a labda, és ez óriási erény. Közbülső megoldást válasz, élénken fut. Csertői. Lövőhelyzet. Király Gábor. Király Gábornak különben az édesapja, Király Ferenc is a Haladás játékosa volt, ő középhátvédet játszott. Király Gábor kapus, utánpótlás rá. Horváth Csaba. Fontos passzok, Horváth Csaba jó csele. Ezzel lövőhelyzetbe küzdötte magát. Király. Most adja be. Jó lövés volt. Keresei. És Király másodszorra megszerzi. Király bomba formában védett, nem csoda, hogy külföldi csapatok is felfigyeltek rá. Az MTK elleni mérkőzésen például a mérkőzés legjobbjává választották. Csertői. Király. Nem tudja gyorsan kinek dobni, de mindenki hátul van. 88. perc. Jól jön be. Király. Freisinger fejelt. Gyönyörű védés volt. ...21 éves koromig védtem a Haladásban, és éltem mindennapjaimat Szombathelyen. Jó alapokat kaptam szüleimtől és kapusedzőimtől. Ezek után vállamra vettem tarisznyámat, és elindultam külföldre szerencsét próbálni.
1997 nyarán érkeztem Szombathelyről a német fővárosba. Első külföldi állomásom, ahol más nyelvet és kultúrát kellett elsajátítanom. Feleségemmel, Zsanettel gyorsan felfedeztük a 4,5 millió lakosú Berlint, hiszen minden szinten be kellett illeszkedni egy idegen országba. Király Gáborra az utánpótlás válogatott mérkőzésein figyelt föl Dieter Hönes, a Hertha akkori menedzsere. Az 1997 őszén a berliniekhez érkező kapusnak megmondták, az első egy évben nem fog védeni. Meg kell szoknia a német közeget, a német edzésmódszereket, és a legfontosabb, hogy tanuljon meg németül. Aztán 6 forduló után másképp alakultak a dolgok. Király kapusedzője, a nápolyi származású Nelo Di Martino, valamint a jugoszláv válogatott egykori kiváló kapuvédője Enver Marić volt a Berlinben eltöltött idő során. Ez pedig a híres, hanem is a leghíresebb berlini fal. Direkt Király Gábor kedvéért hozatták és betonozták oda a fűre ezt a kapu nagyságú falat. A betonról tudni kell, hogy a labda a leggyorsabban erről a felületről jön vissza. A fal előnye az is, hogy akár egyedül is edzhet egy kapus, a társak nélkül. A kapusedzők főnökének, Enver Marićnak teljesen egyértelmű volt a filozófiája. Meg kell támadni a kapura lövőt, meg kell támadni a labdát. Mindig zárni kell a szöget, és itt is megfigyelhető az, ami Magyarországon, hogy minden gyakorlatot el kell magyarázni a kapuvédőnek. Pontosan értse, miről szól az adott edzéselem. Marić egyébként óriási elméleti szakember volt, hogy a repülőtereken, hamutartókon keresztül mutatta be, hogy egy kapusnak egy adott szituációban hogyan kell helyezkednie. Első kapus edzésén, amikor megjelent, azt mondta a kapuvédőknek: én vagyok a világ legjobb kapusedzője, azt csináljátok, amit én mondok. Ha nem tetszik, irány az iroda, lehet szerződést bontani. Marić nagy hangsúlyt fektetett a kapusok összmunkájára. Így tudják egymást segíteni, a másik lövőereje, az időzítés rendkívül fontos a gyakorlatoknál. Marićsal mind a mai napig tartja egyébként Király Gábor a kapcsolatot. Németországban egy-egy gyakorlat rövidebb, ám pörgősebb. A németországi kapusok ugyanis állóképességüket nem ritkán másfél órás erdei futással szerzik meg. Előfordul, hogy 8-9 kilométert is futnak a mezőnyjátékosokkal együtt. Ha jó a kapus állóképessége, nő a koncentrációja, és a mérkőzés során kevéssé fárad el. De Marić verte Király fejébe azt is, hogy nem szabad sohasem a térdünkre támaszkodni mérkőzés közben, vagy éppen csípőre tenni a kezünket. Íme néhány ráhangoló gyakorlat, a kitámasztás, a súlypont áthelyezés, vagy akár a kontramozgás is nagyon fontos. Marić az edzéseken nem győzte hangsúlyozni az első lépés fontosságát. Ha a kapus megfelelő helyről indul, egy jó lépéssel bármelyik sarkot elérheti. Nagyon sok gyakorlatot mozgásban végeztek a kapuvédők Berlinben. A helyes pozíció elfoglalása, a kontramozgás és a vetődés. Magyarországon, Németországban és Angliában is kiemelték Király magabiztosságát, azt, hogy milyen ritkán pattan ki róla a labda. A gát itt is szerepelt, mint edzéselem. Di Martino és Marić fontosnak tartotta azt is, hogy amíg az egyik kapus dolgozik, addig a vetélytársa pihenjen,
készüljön fejben a következő gyakorlatokra. Vagy éppen segédkezzen. A kapus az edzésen még hibázhat, de a mérkőzésen tilos. Nagyon fontos az ütem elkapása. És a kéz használata nélküli felállás. A kapusnak mindig vissza kell érnie a kiinduló helyzetbe. Egy-egy kapusedző, ha jó kapusedző, akár 300 különféle gyakorlatot is ismer, ezzel teszi változatosabbá az edzéseket. A szorgos mindennapokon elvégzett munkának köszönhette Király Gábor, hogy Németországban majdnem egy évtizedig megbecsült kapus volt, és többek között a Bajnokok Ligájában is védett. Ezek Di Martino kedvenc egyensúlyérzéket javító gyakorlatai. Itt bizony ügyesnek kell lenni. Egyébként a kapusedzők között mindig van egy főnök, aki igazából az edzéstervet elkészíti, és a gyakorlatok összeállításában övé a döntő szó. Ezek úgynevezett kétlabdás gyakorlatok. Ha valaki két labdával is megbirkózik az edzésen, egy labda a meccsen már nem okozhat gondot. Igazán jó kapussá Néló Di Martino és Enver Marić kezei alatt vált Király Gábor. A 7 év alatt lejátszott 252 mérkőzésből sokat tanultam, és felejthetetlen élményeket adtak egy életen át. A Hertának köszönhetem, hogy védhettem a Bundesligába és a Bajnokok Ligájába is. Lássunk néhány felvételt a védéseimből. Király Gábor számára új szituációval szembesült, korábban elérhetetlennek tűnő legendák ellen védett a német bajnokságban, ami a mérkőzés előtt és után érdekes volt számára, a mérkőzés alatt viszont egyáltalán nem befolyásolta. A Leverkusen ellen például a 73-szoros brazil válogatott Emerson közeli kísérletét hárította. De ott volt a Leverkusenben Oliver Neuville vagy Ulf Kirsten is a pályán. Itt éppen Neuville-nél a labda, és érkezik Kirsten, akinek a fejesét gyönyörűen ütötte fölé a magyar kapus. Az olimpiai stadionban mindig szemből alacsonyan sütött a nap az egyik kapura, és itt is látható, hogy ez minden védésnél nehezítő tényező volt. Ebből a képből jól látható, az éles fénnyel is meg kellett küzdeni, nem csak a labdával. Az Unterhaching elleni mérkőzésen is minden tudására szükség volt a védéseknél. Gábor előszeretettel alkalmazta a lábát a hárításoknál. Itt láthatunk erre egy példát. Mindig nagyon sokat nyújtott egyébként, és emiatt soha nem okozott neki problémát, hogy esetleg spárgázva kellett hárítani. Egy kapusnál ez rendkívül fontos, egy-egy hárításnál akár centiket is jelenthet. Azt is megtanulta már gyerekkorában, hogy próbálja minden labdát megfogni. Persze van, amivel nem lehet mit kezdeni, ilyen volt a 45-szörös román válogatott Johan Ganea fejese. A Stuttgart elleni mérkőzésen Lisztes Krisztián is ott volt az ellenfél csapatában, mint ahogy ott volt az egyszeres brazil válogatott Bordon is, és itt van egy példa erre. Az igen nehéz szabadrugást is megfogta Király, nem jött róla ki a labda. A Schalke ellen pedig folytatódott a parádé.
Rausgeköpft und Van Kerkhoven, Kirai und Wilmots. Die Riesenmöglichkeit für Marc Wilmots hier zum Ausgleich zu kommen in der 15. Minute. Der Ball genau auf den Fuß von Van Kerkhoven. Zu stark der Schuss, dass Kirai ihn halten könnte und Wilmots hätte lupfen müssen. Dann wäre da wieder Schalke 04. Kirai. Das zeichnet ja den Ungarn aus, diese Reaktionsschnelligkeit auch bei Bällen aus kurzer Distanz. Ton mit dem Eckstoß und dann war Baldock mit vorn und dann Gabor Kirai vor Marc Wilmots. Wir springen in die 90. Minute. Asamoah immer wieder engagiert und bemüht. Rein in die Mitte und dann Sand Kirai. Letzte dicke Möglichkeit für die Blau-Weißen. Endstand 1:1. Die Schalker haben es versäumt, in der ersten Hälfte aus ihren dicken Chancen mehr zu machen. Király védései pontszerzést jelentettek a Schalke elleni mérkőzésen. A Kaiserslautern ellen is nagyszerűen védett. Számára fontos volt ez a meccs, hiszen amikor kikerült a Hertához és feljutott a csapat az élvonalba, akkor éppen a Kaiserslautern ellen játszott a sorsdöntő mérkőzését hazai pályán a másodosztályban, és ez volt az első mérkőzés, amit Király a helyszínen látott, mint leendő Hertha játékos. Olaf Marschallal, Martin Wagnerrel is meg kellett küzdenie, és ott volt a pályán a világ- és Európa-bajnok francia klasszis Juri Djorkaeff is. De ő sem tudott túljárni Király Gábor eszén. Elmozdult már a másik irányba, de még vissza tudott nyúlni. 99. november 27-én a Wolfsburggal játszott a Hertha. Óriási mérkőzésen az utolsó pillanatokban fordítottak a berliniek, 2-1-ről 3-2-re győzött a Hertha. A régi Wolfsburgi stadion gyepszőnyege egyébként a Haladás stadion talajához hasonlított, hiszen általában mély és sáros pálya benyomását keltette. Így tehát szép emlékeket ébresztett Király Gáborban, akinek persze, mint láthatjuk, szerencséje is volt, de jól tudjuk, hogy melyik kapusnak van szerencséje. Bódog Tamás a kispadról nézte az ulmi játékosaként, amint Király őrületbe kergette az Ulm csatárait. Hans van de Haar lövését hárította, és a berliniek 3-0-ra győztek ezen a mérkőzésen. Az igazi ünnepnap pedig a Bayern München elleni mérkőzés. 74.600 néző, tehát teltház előtt 1-1-es döntetlent játszott a Hertha a Bayernnel. Kahn, Jeremies, Babel, Effenberg, Scholl, Paulo Sergio és Elber is ott volt. Basler viszont ekkor már a Kaiserslautern játékosaként nehezítette Király életét. A Betzenbergben mindig óriási hangulat volt, így aztán különösen nehéz volt a vendégcsapat kapusaként helytállni. Megint csak egy olyan jelenet, ami jellemző Királyra, nincs olyan szituáció, amikor megijedne. Enver Maric kapusedző mindig arra tanította, hogy bátran vetődjön a lábak közé, ha már a kapu véglegesen veszélyben van, és ne sajnálja a testi épségét. A 30-szoros válogatott Mario Basler, a nagy klasszis, hiába kanyarította gyönyörűen a léc alá, Király ezt is védte. A magyar származású Sebestyén Zoltán ellen is játszott a Wolfsburg-Hertha mérkőzésen, és a rövid felsőből is kitolta a kitűnő román futballista Dorinel Munteanu lövését. Megint egy Ulm elleni mérkőzés, amikor az utolsó pillanatig kivár és védi Oliver Unzöld közeli lövését. Ekkor már abszolút elismert kapus volt, hiszen 1998-ban a Bundesliga legjobb portásává választották Király Gábort.
És egy érdekes párharc, jelenlegi csapata az 1860 München ellen. Roman Tüce a 25-szörös cseh válogatott játékos lövését védte. Aztán Martin Max ugrott ki, de megint csak láthatjuk a bátor kivetődést. Hiába vezették 3-2-re, Király a harmadik védő szerepét is eljátszotta. Megint csak egy Wolfsburg elleni mérkőzést láthatunk. Óriási bravúr következik, Juszkoviák felpörgeti, és sikerül kivédenie Királynak, pedig nagyon rossz helyen is pattant kapus szempontjából a labda. 2000. szeptember 30-án furcsa mérkőzést játszott a Hertha a Kölnnel. 2-0 arányban vezetett a vendégcsapat, de a második kapott gól után Alex Alves középkezdésből gólt rugott, és ekkor már nem lehetett megállítani a Herthát. Ekkor már elkezdték a stadiont is átépíteni, győzött a Berlin 4-2-re. Egy érdekes jelenet, Arvidsson fejesét hárította Király Gábor. Egy évvel később ugyanebben a kapuban ugyanilyen fejest hárított Arvidsontól. Ez azt gondolom nagyon ritkán fordul elő egy kapus életében. De nem csak Arvidsson, hanem Krešo Kovácsec is megpróbálta bevenni Király kapuját. Feleslegesen próbálkozott, a Hertha 2-0-ra győzött Rostokban. És újra figyeljünk egy mérkőzést, Gábor jelenlegi csapata az 1860 München ellen. 25 Minuten, das war Glück hier für die Nummer 1. Das Ganze nochmals, aber auch nicht wesentlich übersichtlicher. Deshalb Hessler, nein, nein, Roman Tietze nimmt Maß und Kirai mit Schwierigkeiten gegen diesen Flatterball. Und wie der schlingerte, eierte. Das verdeutlicht die Zeitlupe. Diese hier, Tietze mit rechts und das ist ungewöhnlich. Der Flattermann. Hessler. Kirai, toll die beiden in der 40. Minute. Max gegen Kirai. Und wieder geht die gleiche Szene weiter. Mückland als Ideengeber. Und Max gegen Sverrisson erfolglos. Der Ball nimmt nicht genug Fahrt auf, schafft einfach die weiße Linie nicht nach Kopfball hier rein. Ecke, Hessler vorbei, Hessler, Kirai noch dran mit den Fingerspitzen. Es war die 88. Minute und Thomas Hessler, er hätte dieses Tor verdient gehabt, weiß Gott. Er war Gestalter, Vorbereiter und im Abschluss auch Brandt. Király bravúrjainak köszönhetően a Hertha 1-0-ra győzött az 1860 München otthonában. Wolfsburgban pedig Akonor szemét védte ki. Előfordult olyan is, hogy nem csak az ellenfélből kellett készülnie Királynak, Van Burik majdnem öngólt szerzett a Hertha Werder Bremen mérkőzésen. Eljött a 100. Bundesliga találkozó, időpontja is a Dortmund otthonában lépett pályára a Hertha. 100. találkozója alkalmából megajándékozták 2 góllal, de hogy csak 2 lett, az nagymértékben Királynak köszönhető. Nem véletlen, hogy a Kickertől 2-es osztályzatot kapott, ami Magyarországon 8-asnak felelne meg. Giuseppe Reina lövését hárította itt Király. Egy Schalke elleni mérkőzés. Pályafutása alatt a legtöbbször, 15 alkalommal a Schalke ellen lépett pályára a magyar kapuvédő. Frankfurtban 4-0-ás győzelmet aratott a Hertha 2000. november 25-én. A Freiburg ellen pedig a 77-szeres tunéziai válogatott Zubair Baya próbálkozásait védte magabiztosan a magyar kapus. Ulf Kirsten is megemlegette Király Gábor nevét. Pályafutása során először hagyott ki a Bundesligában 11-es, de volt olyan német kupa találkozó, amikor 3 11-est is védett Király Ulf Kirstentől.
A kitűnő csatár elkérte Király Gábor mezét a fia számára, aki éppen Király Gábort tartotta példaképének. A Bayern München ellen Alexander Zickler lövését védte nagyszerűen, ekkor is ott volt az ellenfél soraiban Oliver Kahn, Stefan Effenberg, Santa Cruz vagy éppen Giovanni Elber. Ez a felsorolás is jelzi, milyen klasszisok ellen szerepelhetett pályafutása során Király Gábor, és akkor még nem is beszéltünk a 32 nemzetközi mérkőzésről, a Bajnokok Ligája és az UEFA Kupa találkozókról. Figo szabadrúgása a ködös Barcelona elleni mérkőzésen, az első angliai találkozás a Chelsea-vel, amikor nagyon-nagyon megfogta Gábort a londoni hangulat, a mérkőzés atmoszférája. A Porto elleni találkozó, ahol az ellenfél kispadján Mourinho ült, vele később is sokszor összefutott pályafutása során. Majd egy nagy skalp, Hertha AC Milán 1-0. Az ellenfél soraiban hiába játszott Shevchenko vagy Bierhoff is, és a híres védés Leonardo szabadrugását követően. Király ezt tartja pályafutása talán legnagyobb védésének, ahogy mondja, az egész mozdulatsor tökéletesen sikerült. Silvio Berlusconi és Adriano Galliani sem hitte el, hogy abból nem lett gól. Folytatódott a nagymérkőzések sorozata, az AC Milán a Porto ellen. Ebben az időszakban Királyt a Milán, a Real Madrid, a Chelsea és az Arsenal is próbálta leigazolni, de a Hertha nem engedte el. Gianfranco Zola sem tudta bevenni Király hálóját. Ez a védés is kellett a berliniek győzelméhez. Ebben az időszakban igazi világsztárok ellen védett Király, György Hagi, Rivaldo, Oliver Bierhoff, Javier Zanetti, Paolo Maldini, Clarence Seedorf vagy Andriy Shevchenko is igazi nagy ellenfelet látott a magyar kapusban. Ezek a védések is hozzájárultak ahhoz, hogy 2003-ban Király Gábort választották a Hertha történetének legjobb kapusává. A mai napig figyelem a Herthát, hisz szorosan kötődöm a klubhoz. Az itt eltöltött csodálatos évek után tovább indultam Angliába, hogy megízleljem a Premier Liga és az angol foci légkörét. Király Gábor 2004-ben kötött ki végül Londonba. És hogy miért nem korábban? Nos, a Hertha, elsősorban a menedzser Dieter Hönes nem engedte. Élő szerződése volt. 2001-ben megpróbálta ugyanebből kivásárolni az Arsenal. Arsene Wenger 5 millió eurót sem sajnált volna Királyért. Ám Hönes 7,5 millióra tagsálta a magyar kapuvédőt. Az Arsenal visszalépett az üzlettől, és 2 héttel később megvásárolta Jens Lehmannt, aki éveken keresztül az ágyúsok első számú kapusa lett. Királyt azonban nem hagyta nyugodni a gondolat, ki kellene próbálnia magát Angliában. 2004 nyarán érkeztem a Szigetországba, ahol 5 évet töltöttem el. 148 mérkőzésen szerepeltem a Crystal Palace, a West Ham United, az Aston Villa és a Burnley csapataiban. Nagyon sokat tanultam, és rengeteget köszönhetek ennek az országnak. Legtöbb időt a Crystal Palace-nál töltöttem el, ahol 3 évig a Selhurst Park volt az otthonom. Az első évben Premier Ligában védtem, a következő 2 évben az angol másodosztályban. Az itt eltöltött 3 év alatt 111 mérkőzésen védtem a Sasok hálóját. 2 kiváló kapusedzővel dolgoztam együtt ez idő alatt, akiknek köszönhetem az angol stílus elsajátítását. Ez tehát a Kristálypalota, amely éveken keresztül királyi palota is lett. Király Gábort már ismerjük, de ismerkedjünk meg a 2 kiváló angol kapusedzővel. Egyikük Tony Burns, aki a 60-as években az Arsenalban is védett. Aztán nagyon sokáig a Millwallnál volt kapusedző. Másikuk pedig Mike Kelly,
aki az angol válogatott kapusedzője volt 6 éven keresztül 1984 és 90 között, utána pedig a svájci válogatottnál is dolgozott. Angliában minden arról szólt, hogy a kapus legyen még gyorsabb, mint előtte. Érdemes figyelni a két kapusedző összhangját. A technikára talán az angolok nem fektettek akkora hangsúlyt. A lényeg az volt, mindegy melyik testrészeddel, de akadályozd meg a gólt. Kitámasztás, oldaltámaszok. Mike Kelly minden gyakorlatról megmutatta, hogy mi a lényege. Tökéletes akkor lehet a kapus, ha tudja, hogy mit kell tennie. Az angol kapusedzők is látták, hogy Király lábbal nagyon gyors és robbanékony. A lényeg az volt, hogy szűken lépjen, zárja a szöget, magabiztos legyen a labdafogás, és még lejjebb legyen a súlypontja. Angliában a játék ugyanis még a magyarnál, sőt a németnél is gyorsabb. Legyenek gyorsak az első lépések, és lehetőleg támad meg a labdát. Gyorsaság, robbanékonyság. Ez a két kulcs szó. Angliában nagyon sok volt az úgynevezett összetett gyakorlatsor. Ezek a trükkök arra készítik föl a kapust, hogy a kipattanó labdára is gyorsan reagáljon. Itt is érdemes figyelni a különböző gyakorlatok a változatosságát, amelyek nem teszik monotonná a kapusedzést. A cél minden esetben ugyanaz, minél gyorsabban kerülj védési pozícióba. Ez a kis birkózás Tony Burns specialitása. Fejts ki erőt az egyik irányba, és aztán fókuszálja a labdára, immár védési pozícióban. Angliában nagy hangsúlyt fektettek arra, hogy a kapus tulajdonképpen mezőnyjátékos is. Kezelnie kell a hazaadásokat, mindkét lábbal pontosan kellene indítania, és attól sem szabad zavarba jönnie, ha megtámadja őt az ellenfél támadója. Király, hála két kapusedzőjének, Angliában is megállta a helyét. Ez itt a Crystal Palace B-közép. Hazai mérkőzéseken több ezer néző szurkol a csapatnak. Lássunk egy összefoglalót az angol mérkőzéseimből. Király Gábor már rutinos kapusként igazolt Angliában, mégis új kihívásokkal kellett szembenéznie. Ahogy hallható volt korábban is, az angol foci tempója és keménysége őt is különös helyzet elé állította, hatalmas fizikai igénybevétel Angliában védeni, de Király gyönyörűen beilleszkedett, és ezt bizonyította a Palace Arsenal mérkőzésen, ami felejthetetlen emlék számára. Henry teeing up Cesc Fabregas. I don't know what, it's a great save because I'm not sure how much of this Király sees, you know. There's a lot of bodies in front of the goalkeeper and he just takes a gamble to go to his right-hand side. It's a fantastic save. Bergkamp inside the last 15 minutes. In South London. Van Persie! Wonderful stop by Király. Brilliant goalkeeping. Henry missed kicks. Oh, this is a fabulous save once again from Király. And I don't think he sees an awful lot of that either, but
showing great agility, throwing himself to the right-hand side. Van Persie coming on as a substitute. To curb that type of run by Johnson, he's got several of his goals like that. Popovic has got a problem here. Van Persie and Kirai adds to well, the frustration of Arsene Wenger, but the praise from the Palace fans for his goalkeeping today. Well, he's just took a gamble, hasn't he, Van Persie? Very nearly paid off, but I have to say the goalkeeper really has been in terrific form. You know, I think at times Arsenal. 2004. decemberében Király Gábor nagy sorozatba kezdett. A Crystal Palace Blackburn mérkőzésen óriási bravúrral hárította Paul Dickov közeli próbálkozását. Itt is jól látható, amiről már volt szó, mennyivel gyorsabb a játék, azonnal oda kellett vetődnie a magyar kapusnak. És egyre inkább fölfigyeltek Királyra, az angol kommentátorok is. Néha szinte hüledeztek a magyar kapus bravúrjain. Great goalkeeping. Twice now. Blackburn Rovers have had great chances to take the lead. Thierry Craigshort is there too. Great save! I think it was Short who had the effort on goal. And again, Kirai rising to the occasion. Corner driven across. And magnificent one-handed tip there by Kirai, who has been superb in the first half. 2004. december 18-a rendkívül fontos dátum Király pályafutásában, hiszen kivédte Wayne Rooney 11-esét az Old Traffordon 67.814 néző előtt. Érdemes megfigyelni, hogy mozdulatlanul áll, míg a kezeit is teste mögé teszi, hogy ezzel is megzavarja a csatárt, és az utolsó pillanatban indul el. Wayne Rooney nem is tudta berúgni, gólra váltani a 11-est. De lőtt neki távolról a 67-szeres ír válogatott Roy Keane is. Ebből sem lett gól. Egy másik világhírű középpályás, Paul Scholes is próbálkozott távolról. Ezt is kiütötte Király. 21 lövésből 16-ot hatástalanított ezen a találkozón, alaposan megmozgatták tehát az Old Traffordon a nagynevű futballisták. Újabb példa arra, hogy Király lábbal is nagyszerűen hárít. Wayne Rooney lőtt. Ryan Giggs szólója, és egy különleges védés, könyökkel tolta ki Király a labdát. Egy kapus legyen védés közben is kreatív, mindegy, hogy hogyan üti ki a szitáló vagy megpattanó labdát, csak kerülje el a gólt. Döbbenetes bravúrjainak köszönhetően Királyt választották a mérkőzés legjobbjává, a pezsgőt azóta is féltve őrzi. Ahogy a külföldi kommentátor mondja, kikapott ugyan a Crystal Palace, de ha nem Király védett volna, akkor jóval súlyosabb lett volna a vereség. Itt a Portsmouth elleni mérkőzésen hálította Steve Stone lövését. Nagyon közelről jött a labda, mégis leért a sarokra Király. Aztán a nigériai csatár Yakubu nézi értetlenül, hogy ez hogy nem lett gól. A londoni derbik mindig különleges hangulatúak. 2004. december 28-án a Tottenham otthonába látogatott a Crystal Palace. Majd 2005. január 1-én a Fulham vendége volt a Palace együttese. Ehhez is hozzá kellett szokni a Királynak, mármint hogy érdekes volt szilveszterkor vagy akár új év napján pályára lépni. Újabb bravúr ezúttal a Manchester City ellen, Danny Mills lövését követően.
Egy szenzációs mérkőzés szenzációs gólokkal a Palace 3-0-ra győzött a Tottenham ellen 2005. január 22-én. Ezekért a mérkőzésekért kell küzdeni és szenvedni, megismételhetetlen élmény, mondja Gábor, mint ahogy a Manchester United elleni 0-0 is, amely hozzájárult ahhoz, hogy ebben az évben nem a Manchester, hanem az Arsenal lett a bajnok. A Selhurst Parkban 26.021 néző előtt mutatta be Ruud van Nistelrooy fejese után ezt a gyönyörű védést Király. Király minden pillanatban együtt élt a játékkal, és bár csapata búcsút vett az élvonaltól a 2004-2005-ös szezonban, Király Gábort a Premier League második legjobb kapusának választották. Király 2006. decemberében visszatért rövid időre az élvonalba. Először a West Ham United vette 2 hétre kölcsön, majd pár nap után megsérültek az Aston Villa kapusai, és a birminghami csapatban játszott 6 mérkőzésen, többek között a Manchester United ellen is. A világ egyik legnépszerűbb futballistája, Cristiano Ronaldo sem tudta bevenni a kapuját. A Tottenham ellen Tom Huddlestone lövését is védte a magyar kapus. 2006. december 26-án játszották ezt a mérkőzést, tehát megint meg lehet említeni, hogy az ünnep ellenére kellett jó teljesítményt nyújtani. Dimitar Berbatovval Németország után Angliában is találkozott Király. Nem tudott túljárni az eszén a 79-szeres bolgár válogatott csatár. Újabb Berbatov helyzet, megint lábbal véd Király. Mindig megfigyelhető, most már sokatszor, hogy fantasztikusan avatkozik játékba lábbal is. Ez viszont egy csúnya jelenet Jermaine Defoe-tól, szerencsére nem sérült meg Gábor. Defoe persze a játékkal is tud foglalkozni, és ezt be is bizonyította ennél a lövésnél. Király azonban bosszút állt korábbi támadóján. Aztán egy óriási bravúr a Charlton Aston Villa mérkőzésen. Darren Ambrose próbálta becsavarni a hosszú pipába, nem számolt azzal, hogy Király hozzá tud érni ehhez a lövéshez. Érdemes figyelni a hátul állók reakcióját. És 2007 nyarán Burnleybe igazolt Király Gábor. Itt is elkísérte a Bon Jovi dala az It's My Life. Minden hazai mérkőzés előtt erre vonul ki a bemelegítésre a magyar kapus, aki óriási Bon Jovi rajongó. Az első évben végig ő védett, többek között a West Brom elleni mérkőzésen. Gera Zoltánnal is volt párharca. Nézzék csak ezt a nyurga fiatalembert, aki kapura lő. A második évben pihenhetett Király, de ekkor is első számú kapusként kezelték, így is 4 év alatt 148 mérkőzést védett Angliában. Óriási számadat. Kellett számára ez a feltöltődés nem csak fizikailag, hanem szellemileg is, annak érdekében, hogy aztán újult erővel vághasson neki az új feladatoknak. A nagyvédések azonban itt is megvoltak, és mint látható, a váratlan szituációkra is tökéletesen készült Király. A Norwich ellen a 92. percben hárított sorsdöntő szituációban. A rövidre sem tudta Wright Phillips berúgni neki. A Sheffield United elleni mérkőzésen megint bemutatta, miért szeret kijönni. Mindig szeretett bemenni a darálóba, sohasem félti magát a kapus. Jó rákészül a fejesre, és ki is üti a léc alól. Egyik utolsó mérkőzését a Wolverhampton ellen játszotta a Burnley színeiben.
dupla védés volt, bebizonyítva, hogy fontos, hogy amíg veszélyben van a kapu, mindig vadászni kell a labdára. 2007 nyarán elhagytam a Crystal Palace, de azóta is figyelem a csapat szereplését, hiszen a 3 év alatt szívemhez nőtt a klub. Nagyon sokat köszönhetek a szurkolóknak és az itt dolgozó embereknek. ...2003-ban megépítettük a Szombathelyi Király sportlétesítményt, mellyel a sportszerető emberek igényeit szolgáljuk ki. Pályafutásom után sok feladat vár itt rám. Ez tehát a királyi birtok, 4,5 hektárnyi terület. A királyi család viszont dolgozik. Király Gábor mellett felesége Zsanett és édesapja, Király Ferenc is részt vesz majd az irányításban. Füves nagypálya, salakos kispálya, emellett teniszpályák, de aki a röplabda, a csocsó vagy a darts szerelmese, esetleg tekézni kíván, az is megtalálja itt a számítását. Király Gábor fontosnak tartja, hogy jó hangulatban teljék a munka, és jó kapcsolatot alakítson ki valamennyi dolgozójával. Aki annyi időt eltöltött a pályán, mint ő, az pontosan tudja, hogy milyen minőségű pálya dukál a sportoláshoz. A sportágak sokszínűsége, a tapasztalatok átadása, legyen az szakmai vagy emberi, egyaránt fontos kapusunk életében. És persze néha az adminisztratív munkát is a főnöknek kell elvégeznie. Ám Király Gábor ezt szívesen teszi. A nagy álom persze, hogy Mátyásból jó kapus váljon. Király Gábor valamennyi korábbi kapusedzőjének edzéstervét, feljegyzését eltette, hiszen ő maga kapusedzőként kíván majd a labdarúgásban dolgozni. Szombathelyen is ott van az a bizonyos fal, és ezeket a gyakorlatokat mintha már láttuk volna. A nagy álom, hogy Mátyást ne a Duna jegén, hanem a Rohonci út gyepén koronázzák királlyá. Persze ez már egy másik film története lehetne. Feleségem Zsanett és családom biztosították számomra a stabil hátteret ahhoz, hogy sikereimet elérjem. Remélem ez a film meggyőzte önöket arról, hogy érdemes célunkért küzdeni. Nincs lehetetlen küldetés.